Ott folytatjuk szokás szerint a labajtok a múltkor, tehát a megosztott mappát kéne itt megnyitni. És ezen belül a Twinmotion mappában találjuk meg a... Ja, és még mindezek előtt indítsuk el a Twinmotion-t, mert hogy egy frissítés időközben érkezett rá, és azt el kéne indítani. Hát az Epic Games megnyitjuk, a Twinmotion fül, és akkor egy update-et kéne nyomni. Elméletileg nem kell túl sokat várni, mire megcsinálja. De közben akkor foglalkozzunk ezzel a megosztott mappával. És a Twinmotion mappán belül találunk egy olyat, hogy cat3-4.tm, na ez volt az, amit a múltkor lementettünk a végén, úgyhogy ezt kéne lementeni. Illetve kell még hozzá ez a maps3.zip is, hát egész gyorsan frissít, majdnem felénél tart nálam. Továbbá szükség lesz még, hogyha visszamegyünk egy mappával följebb, a cat3.3 jelentést le kéne tölteni. Közben a Twinmotion felfrissült, úgyhogy indítsuk el. Indítsuk el a 27-es Aricadet is, mert szükség lesz rá. Kicsit még a modellen is dolgozzunk. Igen, nekem feljött egy ilyen telepítő, a net keretrendszernek kell az újabb verziója, úgyhogy akkor ezt kell kiválasztani, hogy letöltés és telepítés. És akkor ez a cat3.4, nekem itt van, ugye, mivel ezen a gépen csináltam, úgyhogy itt nem kell különösebben varázsolni, hogy ezt megnyissam, de mindenki másnak pedig az Open-nel kell megnyitni, betallózni, és akkor úgy megnyitni. És hogyha baja van megnyitáskor a textúrákkal, akkor pedig a kicsomagolt textúromappát kell megadni neki, hogy onnan olvassa be a textúrákat. Közben indult az Aricad, itt megnyitom a cat3.3.plnt. Amit ugye előzők letöltöttünk. Közben a Twinmotion megjelenítette az elmentett nézeteket, és ugye itt csináltunk a múltkor jó pár nézőpontot még, csináltunk esti képet, nappali képet, különböző beállításokkal. Na most a belsővel fogjuk folytatni, tehát belső képet próbálunk csinálni. Úgyhogy próbáljunk egy belső nézőpontot gyártani. Akármelyiket is használhatnánk kiindulásnak, akármelyik beállítást, ugye van itt többféle külső HDR megvilágítás. Azt javaslom, hogy használjuk ezt az Image 9-et, ez ilyen felhőseges beállítás. Ez a belső kép az lehet, hogy jobb lesz nekünk, úgyhogy ezt duplázzuk meg. A másolatnál menjünk be a házba. Ehhez most nekünk az átrepülős üzemmód kell, tehát az, amikor át tudunk menni a falakon. Ugye az M-billentyűvel lehet sétálóba váltani, amikor felütközünk a falakon, meg az ablakokon. Úgyhogy az M-et nyomjuk meg úgy, hogy át tudjunk menni a falon. Aztán megnyomhatjuk megint az M-et, hogyha bekerültünk az épületbe, hogy akkor most már a padlón sétálgassunk. Még arról is beszéljünk pár szót, hogy melyik részét érdemes megmutatni ennek a belső térnek, vagy hogyan érdemes ezt kezelni. Ugye a konyhabútorral nem igazán sokat foglalkoztunk, és ez meg is látszik rajta. Nyilván, hogyha olyan látványtervet szeretnénk, amin a konyhabútor is látszik, akkor ez Aricadben kell kidolgozni. Ugye volt arról szó az előző fél évben, hogy ott is vannak konyhabútor elemek, szépen ki lehet dolgozni. Viszont ezt nem érdemes így most mutogatni, ezt a mostani konyhabútort. Hát, amit érdemes lehet esetleg csinálni, hogy egy pár felületet beállítani, amelyek még nincsenek beállítva. Ugye ez most ilyen horgonizott acéllemez akar lenni, vagy nem is tudom, mi nézzük meg a felületét. Hát nem, alumínium, ilyen szálcsiszolt alumínium, hát mondjuk ezt hagyjuk. Igazából csak azért fontos ezzel foglalkozni, mert lehet, hogy meg fog jelenni az üvegben tükröződésként. Ez a fa, ennek az a baja, hogy ez össze van kapcsolva, ugyanaz a faanyag, mint a nyilászáróanyag, tehát ezt, hogyha átállítom, akkor a nyilászáró is meg fog változni. Hát először Aricadbe kéne átállítani, ezzel most nem akarok foglalkozni. Esetleg a pultot érdemes lehet átállítani erről a csúnya vörös gránitról valami másra, úgyhogy a Materialsnál keressünk valami jobbat ennél. Itt a Stones-ban vannak ilyen folytonos kőfelületek. Én ezt a Grey Sandstone fogom használni, ezt ráhúztam, és akkor többet nem is foglalkozok vele, maradjon így. Aztán úgy kéne beállni a nézőponttal, hogy nagyjából a terasszal szembe legyek, valahogy így, viszont egy kicsit növelni kéne a látószögöm, mert hát nem igazán látszik ebben most sok minden, úgyhogy az Ambience-re kattintva az a baj, hogy egyből vissza is fognak minket repíteni az előző nézőpontba, szóval akkor ott rontottam el a dolgot, hogy el kellett volna menteni ezt a nézőpontbeállítást, de nem baj, most megoldjuk. Hogy visszanavigálunk, és már itt vagyunk az Ambience-en, és akkor a kameránál állítsunk be egy kicsit nagyobb látószöget. Most ugye 35 mm a fókusztávolság, tehát menjünk le egy ilyen standard nagy látószög, igaz 24 mm, írjuk be, hogy 24, és akkor ezzel már többet fogunk látni a nappaliból. Lehet még ezt tovább növelni egyébként, ezt a látószöget, de hogyha átváltunk sétáló üzemmódba, akkor ugye eddig tudunk hátrálni, mert a konyhabútor
itt van a hátunk mögött. Viszont érdemesebb lenne kicsit még hátrébb menni, tehát igazából a konyhabútor fölött is fényképezhetünk, egészen elmehetünk a falig, úgyhogy ha most leütöm az embert még egyszer, akkor tudok még hátrálni egy kicsit. Meg még tudok oldalra is menni egy kicsit. Hogyha még finomabban szeretnék mozogni, akkor a navigációs sebességét ugye az 1-es, 2-es, 3-as, egészen 6-os gombokig lehet állítani, és én most beállítottam a 2-esre, és a 2-essel ilyen lassan tudok mozogni, ez így most előnyös lehet. És akkor most mutatok egy olyan funkciót, ami segít abban, hogyha ilyen szituáció van, hogy itt van ez a szagelszívó, ugye útban van. Hát más szoftverek tudnak olyan trükköt, hogy a modellt le tudják vágni a kamera képsíkjával párhuzamosan a kamerától valamilyen távolságra. Ez azért lehet jó, mert el tudunk tüntetni olyan dolgokat, amiket nem szeretnénk a képen. Útban vannak. Igaz, hogy a valóságban nem tudunk olyan fényképet csinálni ebben a helyiségben, mert útban lenne a párelszívó, de most ez egy látványterv, tehát itt meg lehet azt csinálni, hogy ezt a párelszívót levágom a képről. Itt a kamerában kell keresgélni, a kameránál a Details-t kell lenyitni a lensnél, és a Details-nél fogunk ilyet találni, hogy Near Clipping. Az a baj, hogy csak 1 méterig lehet ezt a távolságot megnövelni, de látszik, hogy a kamerától 1 méterre le tudom vágni a modellt. Úgyhogy húzzuk max. 1 méteres távolságra, és akkor most még lehet esetleg finomítani a nézőponton, hogyha akarunk. Még egy picit hátrébb menni esetleg. Ugye látszik, hogy a falat is el tudom vágni ám. Tehát annyira hátra tudok menni, hogy a falat is ne vágja. Itt annyi korlátom van, hogy ez a párelszívó, ez ne látszon a képen. Tehát így, ha még hátra megyek, akkor meg fog jelenni, mert eddig tart az 1 méter. Mozogjunk úgy, hogy ne látszon. Jó, és hogyha beállítottunk egy olyan nézőpontot, ahol kicsit több látszik a padlóból, mint a plafonból, és nagyjából merőlegesen nézzünk rá erre a falra. Az a baj, hogyha ezzel a gombbal merőlegesítjük a nézőpontot, akkor magasságilag is el fog kicsit tolódni. Úgyhogy inkább maradjunk csak a kézi mozgatásban, és próbáljunk nagyjából merőlegesre beállni. Szerintem én most meg vagyok. És hogyha megvan, akkor ezzel a gombbal frissítsünk egyet. Találjuk ki, mit szeretnénk ide rakni a belső térbe. Hát először is kéne valami jobbfajta padló, valami ilyen fapadlószerűség. Aztán szeretnék tenni függönyt ide az ablak elé. És itt most el gondolkodni azon, hogy mivel lehetne még esetleg a modellt feldobni részletesség szempontjából. A függönyt most úgy képzelem el, hogy lenne itt egy épített karnis, itt a mennyezetnél, és az eltakarná a függönynek a felső részét, hogy ne látszon, hogy ott nincsen igazából karnis. Illetve lehet csinálni egy kis lábazatot is ide a fal mentén. Ezeket viszont az Archicadben kéne modellezni, mert itt a Twinmotionban egy kicsit macerás lenne objektumokat elhelyezgetni, amik pontosan illeszkednek a modellünkhöz. Úgyhogy most lesz jó az Archicad nekünk. Ugye én megnyitottam már a modellt, és ha bemegyünk a belső térbe, akkor itt arról van szó, hogy itt szeretnék egy karnist csinálni, illetve szeretnék valamilyen lábazatot gyártani ide a fal mentén. Hát ezt meg lehet csinálni a földszinti alaprajzon, aztán majd legfeljebb a földszinti alaprajzol ezeket az objektumokat elviszem mondjuk a lábazatra, hogy ne látszanak az alaprajzon. Hát kezdem először a lábazattal. Most a lábazatnál azt, ha mondjuk falból szeretném csinálni ezt a kis lábazati burkolatot, akkor előfordulhat az, hogy ez a lábazaton kapcsolódik a rendes falhoz is. Megnézem mindjárt, hogy lesz ezzel baj, hogyha lesz vele baj, akkor arra is van megoldás, de először be kéne állítani ennek a méreteit. Mondjuk, hogy 15 cm magas lábazati lécet szeretnék gyártani, mondjuk fa padló anyaggal, ráállítsuk az anyagot fa padlóra. A vastagsága, itt most centiméterben dolgozom, tehát a vastagsága legyen mondjuk 2 cm, és a magassága pedig, a ter 0 szintet választom, hogy itt meg tudom adni a magasságot 2 síkkal, és akkor az alsó sík az 0,3, a felső meg 0,45, így lesz 15 cm magas. És érdemes lehet ezt külön fóliára pakolni, hogy esetleg majd tudjam külön elkülöníteni a többitől, úgyhogy csinálok egy külön fóliát, amit elnevezek. Új gombbal csinálok egy új fóliát, és aláhúzás jellel kezdem, csak hogy a lista elején szerepeljen. És akkor elnevezem úgy, hogy belső, vagy belső kiegészítők.
Majd leokézom, és a falamat pedig erre a foljra fogom állítani, tehát ne a vászszerkezet tartószerkezetre kerüljön, hanem a belső kiegészítőkre, itt a lista elején lesz. És most már rajzolhatom a lábazati lécemet. Hát ugye úgy kell ezt elképzelni, hogy itt kezdődik a fallánc rajzolási móddal. Ja igen, még egy dologgal nem foglalkoztam, bocsánat, ennek a felületével. Úgyhogy még állítsuk be előtte a felületét, úgyhogy kapcsoljuk be a felülírást, egységes legyen, és legyen a színe. Azt nem tudom, milyen a belső falszín, mindjárt megnézem, hogy a belső falszín az melyik fehér, fényes fehér. Jó, akkor legyen ennek a színe, a festék titán fehér, csak hogy legyen különböző a belső falszíntől. És akkor rajzoljuk körbe. Itt ugye az a kérdés, hogy ez pontosan mennyi, eddig kéne eljutni. Ha itt nem találunk pontot, akkor meg kell nézni, hogy ez az érték nagyjából annyi, 17,99, akkor az 18. És nyomok egy Entert, itt befejeztem, aztán elkezdem itt úgy, hogy innen felmegyek, innen eljövök 18-at, y 18 mínusz. Ez itt pedig 22. És itt befejeztem. Aztán itt elkezdem x22 plusz, jövök ide, eljövök egészen az ablakig, ami úgy tűnik, hogy ez itt 305, még egyszer 305 egészség. Itt megnézem, hogy ez mennyi lehet, 5 centi, akkor y 5 mínusz. És akkor eljövök egészen a konyhapultig, meg itt is van még egy a konyhapulttól egészen az ajtóig, és akkor megnézem, hogy mit alkottam. És ugye itt nem fogom látni 3D-ben. Ha megnézem a modell fóliacsoportomat, akkor sem fogom látni 3D-ben, mert a modell fóliacsoportban nincs bekapcsolva ez a fólia, amit az előbb csináltam, úgyhogy ez a feladat, hogy be kell kapcsolni. Dokumentáció, fóliák és fólia modellnézetek. Itt ugye ez a belső kiegészítő fólia most ki van kapcsolva. Ha beszeretném kapcsolni ebben a modell fóliacsoportban, akkor ki kell választani magát a fóliát, és akkor itt a fóliacsoport melletti szemet kell megnyomni. Most bekapcsoltam ebben a fóliacsoportban. Az alaprajzokban nem baj, hogy nincs bekapcsolva. Okézzuk le, és most sem látszik, mert valószínűleg a magassága mégsem lett jól beállítva. Igen, azt rontottam el, hogy ugye én méterbe gondolkodtam, pedig centiméterbe kellett volna, úgyhogy akkor kiválasztom mindet, amit alkottam, és átállítom őket úgy, hogy a teteje 45 centin legyen, az alja meg 30 centin. Na, megnézem, most már csak összehozom. És egy kis furcsaságot azért most is látunk, mert hogy hiába rajzoltam ide a falba, meg ide nem látszik rendesen. Azért nem látszik rendesen, mert amit mondtam, hogy sajnálatos módon ezzel a fallal összeveszik, csatlakozik hozzá, úgyhogy ki kéne küszöbölni ezt a csatlakozást. Ha bejövünk ide a fólia beállításokba, akkor minden fóliának van egy összemetsződési értéke. Itt látjuk ezeket a számokat, mindegyik egyes, kivéve ez a rejtett, ami kettes. Ez akármilyen egész szám lehet, a lényeg az, hogy két különböző fólián levő falak akkor metsződnek össze egymással, hogyha azonos összemetsződési értékük van. Tehát, hogyha azt szeretném, hogy ezek a lábazati bigyók ezek nem metsződjenek össze a rendes fallal, akkor azt kell csak csinálni, hogy ezt a belső kiegészítők fóliát átállítom, hogy ebben a fóliacsoportban, a modell fóliacsoportban legyen kettes összemetsződési értéke. Majd leokézom, és egyből meg fog javulni, most már rendesen látszik. Ami nem stimmel, az ugye itt nem stimmel ez, csak az alaprajzon ezt nem látom, úgyhogy meg lehet esetleg mérni, hogy ez mekkora szakasz, csak így szemre. Úgy tűnik, hogy ez 2 centi körül van, úgyhogy ha 2 centivel visszáviszem, akkor talán jó lesz.
Hát majdnem jó, mindegy, többet nem akarok vele foglalkozni. Csak ugye ezt nem úgy kellett volna csinálni, hogy én csináltam, hanem fel kellett volna függeszteni a csoportokat. Mert különben az egészet mozgatom. Úgyhogy akkor most még kettővel visszavettem. Na, és persze kell hozzá a modellfólia csoport, mert különben nem fog rendesen ábrázolódni. Jó, tehát csináltam egy ilyen kis lábazatot, és akkor csinálni kéne még egy karnist fönt, ami eltakarja majd a függönyt. Ugyanezt a falat veszem hozzá alapul, csak egy kicsit más magassági beállítással. Ugye a mennyezet az 300 centi magasan van, ugye altkattintásra átvettem a paramétereket. A mennyezet 300 centi magasan van. Az alsó síkja, hogy legyen mondjuk ez 20 centi magas, akkor az 280 lesz. A vastagsága 2 centinek szintén jó lesz, viszont a felületét állítsuk át olyanra, mint a fal. Ez ugye a festék fényes fehér lesz, egységesen. És akkor úgy csináljuk ezt a karnist, hogy legyen mondjuk 20 centire a faltól, innen induljon el. Ide állok Y20 plusz. Legyen a másik oldalon a faltest. És akkor itt kanyarodok egyet. És itt nem megyek el egész eddig, hanem mondjuk ezen túlmegyek 30 centivel. Akkor csinálok itt egy szerkesztőpontot, és akkor ezen még meghosszabbítom 0,3, hanem 30 plusz, enter, és visszajövök ide. Most nem fog látszani, mert úgy van beállítva ez a fal, hogy alaprajzon ne látszon, hanem csak a vetület látszom, a metszőség fölötti része ne. De itt 3D-ben meg tudom nézni, hogy tényleg így van, amit szerettem volna. Na és akkor most kéne a modellt frissíteni a Twinmotion-ben. Ugye itt fontos, hogy a modellfólia csoport legyen bekapcsolva. És akkor a Twinmotion-ben ellenőrizzük le, hogy itt az importnál ez a link ez élő-e. Hát azért sem élő, mert ugye a cat3.1 Aricat Files lett linkelve, de ezt most már cat3.3-nak hívják, úgyhogy itt a Direct Link Settings-nél állítsuk át a forrást a Aricat cat3.3-ra. Szépen átugrott. Itt nem állítunk át semmit, fontos, hogy a Colors by Material legyen bekapcsolva. Okézzuk le, itt kell nekünk egy frissítést nyomni, egy Direct Link frissítést. A palettánál nem látszik, de be tudom kapcsolni a palettát, az ablak paletták, és ha letekerek az aljára, akkor itt lesz a Datasmith. Ezt bekapcsolom, és nyomok egy frissítést. Akkor elméletileg frissíti, és akkor tényleg frissítette. Ugye itt van az új karnisom, és itt van a lábazatom. Most a lábazatra valamilyen fényesebb felületet kéne adni. Ugye itt most kicsit megbosszulja magát a kamera clipping, mert hogyha közelíteni akarok hozzá, akkor ott is fog vágni, de nem baj. A Materials-ban, mondjuk a plastikban találok olyat, ami ilyen fényesebb festésszerű felület, és akkor ez a rough plastic, ez jó lesz erre a célra. Húzzuk rá, persze nem zöldet szeretnék, hanem állítsuk át fehérre. Itt ez a szín, ez fehér elvileg, vagy írjuk be 255, 255, 255, és akkor a fényességét kicsit lehet állítani, a roughness-t húzzuk, mert állítsuk be ilyen 20% körülre. Jó, aztán a padlót is állítsuk át, ennek adjunk valamilyen fa felületet. A Wood mappában ugye vannak ilyen padlófák is, meg vannak homogén fák is. Hát a padlófák közül én már kinéztem egyet. Itt van ez a Red Cedar 06G. Bár ez nem annyira jó, mert hogy nem látszanak fugák. Ez inkább folyamatos felület, mindjárt nézzünk valamilyen fugás padlót. Ez a Red Cedar 03B, ez lesz a jó. Vagy lehet, hogy jobb lenne a 01A. Igen, mert hogy ennek nincsenek keresztirányú fugái. Nézzük meg ezt. 01A. És ennek is adjunk egy 3-as szorzót, igen, a 3-as szorzót, és akkor ennek a fényességét kicsit állítsuk mondjuk 35%-ra. Ugye látszik, hogy ez nem teljesen standard felület, itt a fajzat is szerepet játszik a
a fényességben, úgyhogy ez egy kicsit talán jobb lesz. Nézzük meg a nézőpontunkból, ugye itt a médiánál kattintsunk a belső nézőpontra, hát mondjuk, hogy ez így rendben lesz. Persze majd bármikor lehet még rajta állítani, most megállunk ennél. Jó, egy kicsit sötétek vagyunk, úgyhogy érdemes lenne a környezeti paramétereken még tuningolni egy kicsit. Nézzük az environmentet. Ugye ebben egy ilyen felhőségboltos HDR van. Nézzük meg, hogy mi van, hogyha egy kicsit erősebbre vesszük magát a HDR-t. Ugye 2-es az intenzitása, nézzük meg 3-mal, hogy mi történik. 4-jel, 5-tel. Ez ott egy kicsit jobb, de lehet, hogy érdemes lenne inkább az expozíciót felvenni. Úgyhogy maradjunk a 2-nél, és adjunk neki egy kis expozíciót, ami most 1-es, és nézzük meg 2-essel. 2-essel mi a helyzet. Hát nyilván a külső tér is fényesebb lesz, de ez nem is olyan nagy baj. Lehet, hogy jobban járunk az expozíció növelésével. Mondjuk maradhat 2. Még azzal is foglalkozhatunk, hogyha visszajövünk az environmentbe, akkor egy kicsit forgatjuk a HDR-t, hogy lesz a legjobb a hatás, a bevilágítás szempontjából. Hát én megnézem ezt a 270 fokot, úgy körülbelül ennyit állítsunk be, és még lehet próbálkozni azzal, hogy itt a legelső details lenyitjuk, és ugye most a sun intensity 0. Ha szeretnénk olyat, hogy igaz, hogy felhős az égbolt, de mégis a nap egy kicsit besüssön az ablakon, akkor ugye itt most nem látjuk az égboltot, tehát tudunk hazudni bármit, akkor itt lehet a sun intensity-t egy kicsit növelni, ezt most egyelőre még hagyom, illetve az ambientet lehet megpróbálni még növelni, ami ugye növeli a felületeknek a saját megvilágítását. Hát a 2-re veszem, az kicsit talán sok, az 1 az talán kevés, felhúzom 1,5-re. És itt megállok, aztán legfeljebb majd még állítok rajta. Hogyha elkezdem berendezni majd ezt a belső teret, akkor elképzelhető, hogy érdemes lesz még tuningolni majd ezeken a beállításokon. Most a padlónak az erezetén látom, hogy nem vagyunk teljesen merőleges a falra. Érdemes nyomni egy ilyen teljes képernyőt. Itt még jobban lehet látni, hogy itt az erezet, ez nem párhuzamos a kép aljával, úgyhogy egy kicsit lehet forogni. Úgyhogy párhuzamos legyen. Na, meg vagyok, visszamegyek, és akkor frissítem a nézőpontot, hogy tárolja el ezt a megváltozott nézetet. Jó, és akkor hát kezdjük el berendezni a szobánkat. Itt lehet keresgélni az Objects mappában mindenféle berendezések között, de én most egy másodat választok, én most külső forrásból pakolok bele egy pár dolgot, meg persze használjuk majd a belső dolgokat is, de próbálkozunk először külső forrással, mert hogy ugyan van itt jó pár berendezési tárgy, de azért nem olyan nagyon sok. Megnézzük, a kínálat eléggé szegényes, itt a Twinmotionnak a saját könyvtárában. Tehát, ha szeretnék kanapékat keresni például, akkor ugye az Objects-ben kell nekem a Home, azon belül a Living Room, és itt van egy ilyen, hogy Sofas, és ezen belül vannak a kanapék. Ennyi van, nincs több. Vagy lehet más mappákba is keresgélni, ahol még sikere járhatok, az a Sketchfab mappa, ugye a Sketchfab egy ilyen nagy modell tároló weboldal. Ha megnézem itt a neten, akkor itt az Explore-ra kattintva hát rengeteg modell van ide feltöltve, amelyeket vagy ingyenesen, vagy fizetős módon le lehet tölteni, és fel tudom használni mindenféle 3D szoftverben. Össze van kötve a Twinmotion ezzel a Sketchfab-bel, tehát a Twinmotion-on belül tudok böngészni a Sketchfab modellek között. Elég kényelmes. Persze a modellek elég változatos minőségűek, lehet, hogy van amelyik jó, lehet, hogy van amelyik használhatatlan. És úgy működik ez a dolog, hogy ha itt kiválasztok egy modellt, mondjuk itt van egy ilyen Furniture and Home mappa, kiválasztok egy modellt, akkor ezzel a gombbal le kell tölteni, és miután letöltöttem, tudom áthúzni az én saját modellembe. Nyilván itt is lehet keresni. Tehát, hogyha nem szeretném itt végigböngészni, mert ugye itt nem csak ennyi van, amennyit jelez nekem ez a görgetősáv, hanem sokkal-sokkal több. Lehúzom az aljára, akkor lesz még több, és még több, és még több. Hát érdemes itt keresni. Mondjuk rákeresek arra, hogy szofa, ki fog dobni egy csomó, de ezek között nem mindegyik egy darab bútor, hanem van amelyik komplett szobabelső, úgyhogy ezzel csak óvatosan. De vannak itt azért
jobb és rosszabb darabok, úgyhogy lehet ezekkel próbálkozni. Mondom, le kell tölteni, aztán miután letöltöttem, be kell húzni. Hát próbáljuk ki mondjuk ezzel a szófával. Ha rákeresek a szófa kifejezésre, akkor egy kicsit tekerni kell lejjebb és lejjebb. És itt van egy ilyen modern szófa. Próbáljuk meg, ezt töltsük le. Hát mutatja mindig, hogy mekkora a fájlméret, ez 36 mega, tehát nem olyan kicsi. De a nagyobb fájlméret arra nyújt garanciát, hogy a modell részletes. Jó, hogyha letöltöttem, akkor pedig be kell húzni ide a nappaliba. Kicsit várni kell, és akkor megcsinálja. Jó, lehet, hogy el kell forgatni. Mondjuk 180 fokkal. Aztán meg lehet nézni közelről, viszont az gyanús, hogy egy kicsit, mint hogyha kicsi lenne. Tehát nem biztos, hogy a méretük egyből használható, lehet, hogy fel kell skálázni, de megnézve a közelebbről az látszik, hogy a modell nem túlságosan rossz. Hogyha meg akarom szüntetni ezt a kamera clippinget, ami kicsit zavarhat abban, hogy közelről megnézem ezt a bútort, akkor kimegyek a média módból, és itt már meg lehet nézni közelről, és látszik, hogy ez egy egész korrekt kis bútor. Ezek többnyire fel vannak textúrázva, tehát többnyire jók a felületek, de persze lehet is ezeken változtatni. De én most mégsem ezt fogom használni, csak hogy megmutassak egy még bonyolultabb módját annak, hogy hogyan tudok objektumokat behozni a Twinmotion-be. Ezt azért nem törlöm ki, mert ezt még fel fogom használni a későbbiekben, egy speciális módon. De most akkor nézzük meg, hogyan tudok objektumokat tényleg külső forrásból betenni a Twinmotion-be. Tehát a neten rengeteg letölthető modell van. Például van ez a 3D Warehouse nevű weboldal, ami a SketchUphoz kapcsolódó ilyen 3D-s modellgyűjtemény. Ezeket ingyenesen lehet letölteni, regisztrálni kell, célszerű Google fiókkal regisztrálni, és akkor utána tudok böngészni itt a modellek között, mondjuk rákeresek itt a szófára, és akkor ki fog dobni egy rakás modellt. Nem árt, hogyha fel van telepítve a gépünkre a SketchUp, ami ugye egy 3D-s modellező szoftver, és akkor ha ezeken a modelleken kell valamit változtatni, geometriailag, akkor a SketchUpban ezt meg lehet csinálni. De ha csak egyből fel szeretném használni, akkor le is tudom tölteni, és akkor egyből be tudom tenni a Twinmotion-be. Na most egyszerűség kedvéért én most nem akarok senkit most arra kérni, hogy regisztráljon fel itt most gyorsan, hanem én letöltöttem innen egy pár objektumot, amit megtalálunk a megosztott Dropbox mappában. Itt találunk egy Warehouse nevű mappát, és ebben van pár elem, amit én korábban letöltöttem. Töltsük le mindet. Így a downloadra kattintva csak simán belépés nélkül szeretném letölteni. És én most a dokumentumok CAD3 mappában gyártok egy Warehouse mappát, és ide fogom ezeket lementegetni. Mindet ebbe a mappába. És meg is vagyok vele. És mik ezek? Hát így kicsit nehéz, hogy nem látjuk, hogy mik ezek, de mondom, ez egy kanapé. Ez a 240-es nevű. Ez egy fotel. Ez egy szőnyeg. Ez egy asztalka. Ez egy lámpa. Ez pedig egy függöny. Most a függöny időközben találtam jobbat, úgyhogy ezt majd használjuk a Sketchfab mappából, de kezdjük a kanapéval, ugye ezzel a kanapéval menjünk a Twinmotion-be, és hát jó nekünk ez a mostani média módon kívüli beállítás. Hogyan tudunk külső objektumot elhelyezni külső fájlból? Ugye az import funkció kell nekünk. Az import funkció, nyomni kell egy pluszt, hogy egy új tárgyat szeretnénk betenni. Itt választani kell, hogy mit szeretnénk betenni. Hát most nem direct link kell nekünk, hanem geometria. Hát nyomjuk megint a geometrit, és az Open-nel megnyitjuk azt a fájlt, amit be szeretnénk tenni. A CAD3 mappába mentettem ugye a Warehouse mappába ezeket a fájlokat, és ez a Guy kezdetű fájl a kanapé. Ezt töltsük be. Open. Itt ugye fontos ennél is, hogy hogyan bontsa fel a modellt, hogy felületek szerint, vagy tartsa meg a modellnek az elemeit. Tehát én javaslom, hogy bontsuk felületek szerint. Colors by Material, Import, és akkor be fogja valahova tenni.
Hát hova fogja betenni? Valószínűleg nem ide a középpontba, mert az origóba teszi be. Úgyhogy ha itt a navigátoron megkeressük, amit betett, ugye ő az, akkor ki kell jelölni, és nyomni kell egy F billentyűt, mint Ferenc, és akkor a kijelölt objektumot fogja így előtérbe rakni a navigációval. Itt van a kanapé, itt van a füvön, meg lehet nézni közelről. Hát nem egy nagyon részletes objektum, de nem baj, most nekünk ez jó lesz. És akkor folytassuk az importálást, még azért hozzuk be a fotelt is, hogy majd be tudjuk állítani ezt a kettőt hasonló felületűre. Úgyhogy adjuk hozzá a fotelt, plusz gomb, ugye megint open, és akkor ez a vari kezdetű a fotel. Open, maradjon a color by material, importáljuk, és akkor be fogja tenni a fotelt. Most megkérdezi, hogy van egy olyan nevű anyag a modellünkben, ami megvan a fotelen is, azt kérdezi, hogy használja azt, vagy pedig használja az importált anyagot. Hát használja inkább az importált anyagot, hogy ne legyen kapcsolva semmilyen meglévő felületünkhöz. Úgyhogy ezt válasszuk ki. Oké, betette ide. Ha megnézem, akkor látszik, hogy az origóba fogja betenni a modellt. De az origóba úgy teszi be a modellt, hogy a modellnek van egy saját origója, egy saját ilyen origó fogópontja, és a kanapé esetében ez nem ott van, ahol a kanapé közepe nagyjában, hanem így a kanapén kívül. A fotel esetében pedig a fotel közepetáján van. Oké, hát ezzel majd még foglalkozunk. Viszont van egy kis probléma ezekkel a modellekkel. Az a probléma, hogy ha itt a modellben, tehát a navigáció során rájuk kattintunk, hogy szeretnénk valamilyen műveletet végezni velük, mondjuk szeretnénk őket elmozgatni, akkor hogyha egy ilyen objektum több felületből áll, vagy több modell elemből áll, itt most látszik, hogy egy mappa igazából ez a kanapé, és a mappán belül van egy csomó elem, több különböző felület, akkor amikor rákattintok egy ilyen objektumra, akkor azt az elemét fogja kijelölni, nem az egészet, hanem csak azt az elemét, amire kattintottam. Ráklikkelek a párnára, akkor látszik, hogy párnák külön vannak, és a párnákat fogja kijelölni. Ez ugye elég kényelmetlen, mert hogyha az egész objektumot szeretném mondjuk elmozgatni, akkor úgy kell rákattintani, hogy rákattintok valamilyen részére, aztán itt a navigátoron megkeresni, hogy igazából ez micsoda, föl kell tekerni, hogy ez ugye ez a mappa, és mappára kell kattintani, és most fogtam meg az egész objektumot, és most tudom az egész objektumot mozgatni. Tehát kell hozzá egy kis macera. Ezzel szemben, hogyha megnézem a Sketchfabből származó kanapémat, akkor erre kattintva az egész mappa fog kiválasztódni, és ha mappát kinyitom, akkor látszik, hogy azért ebben is van több minden. De mégis, amikor rákattintok, akkor a mappa fog először kiválasztódni, és ha rákattintok még egyszer, mondjuk a párnát szeretnénk kiválasztani, akkor kiválasztja a párnát. De az első kattintásra mindig az egész mappát választja ki. Ez elég kényelmes viselkedés, csak az a probléma, hogy én nem tudok ilyen mappát létrehozni. Tehát itt a navigátoron én elvileg tudok mappát gyártani, jobb kattintás mondjuk itt valamire, és akkor tudok csinálni egy subcontainert, egy ilyen mappát, egy tárolót, vagy a kijelölt elemeket tudom mozgatni egy új mappába, de a lényeg az, hogy ez a mappa, ez csak egyfajta lehet, ilyen egyszerű mappa, mint amiben ez a kanapé van, és a mappa szimbólumin is látszik, hogy ennek ilyen egyszerű szimbólum van, ennek meg ilyen, van benne ott egy ilyen karikában egy ilyen Sketchfab szimbólum. Úgyhogy van egy ilyen trükk, hogyha egy ilyen Sketchfab-es mappát megtartok, és ebbe pakolom bele az elemeimet a saját mappájukkal ellentétben, akkor a Sketchfab-es mappa megtartja ezt a tulajdonságát, hogy első kattintásra az egész elemet kiválasztja. Úgyhogy azt fogom csinálni, hogy ezt a kanapét én most fogom és kiviszem a házból. Egyszerűbb lenne, hogyha felnézetben csinálnám mindezt, mert akkor jobban lehet látni, hogy mi hol van. Úgyhogy nyomjunk egy szemet. Ki kell kapcsolnom ezt az import palettát, hogy megjelenjen a teljes navigációs paletta, és akkor itt ezt a házikót kell megnyomni, tehát megnyomom a szemet, aztán a házikót, aztán pedig ezzel a felülnézetet. És elméletileg úgy állítottam be a vágást még a múltkor, hogy belássak az alaprajzba, úgyhogy ezt a kanapét meg tudom fogni, és ide tudom hozni a többihez. Fogom idehozom. Jó, a kanapével mostán fogok bánni, mert hogy a tartalmát ki fogom teljesen törölni ennek a mappának, tehát itt ez a modern sofa mappa, itt vannak benne ezek az elemek. Ezt fogom és kitörlöm egy del billentyűvel. Kitörlöm, de a maga mappa itt van, és ezt a mappát fogom ide mozgatni a kanapéhoz, a kanapé közepére, és csinálok bele egy másolatot, nyomom a shiftet, belekattintok ebbe a negyedkörbe, és ide húzom a fotel közepére, és egy rendes kopit gyártok belőle. Oké. Jó, és akkor megkeresem a navigátoron az első
ilyen modern szófa mappát, ami itt van a kanapém közepén. És a kanapénak a tartalmát, ami itt van a kanapé alatta, ez a mappa a kanapé, ezt fogom és áthúzom. Az elemeit kiválasztom, fogom és belehúzom ebbe a modern szófába. Majd ennek a kanapének csak a nevét fogom átmásolni. Azt mondom, hogy rename, és akkor a nevéből ezt a részt kimásolom vágólattal, Ctrl-C-vel, és ezt pedig átnevezem. A modern szófát átnevezem erre. Majd ezt a mappát kitörlöm. Ugyanezt megcsinálom a fotellel, ugye a fotel tartalmát, most csak 2 elem van, átmásolom ebbe a modern szófába. A fotelnek a nevét minden kilopom, Ctrl-C, ezt már most ki is törölhetem, és a fotelnek a mappáját átnevezem. Így. Most már akkor mind a 2 elem úgy viselkedik, mind a 2 kanapé és meg a fotel is úgy viselkedik, hogy ha visszajövök 3D-be, akkor egyszer rákattintva az egész mappa ki fog jelölődni. És még egyszer rákattintva fog csak az elem, amire klikkeltem. Kicsit macerás, nem lenne ilyen macerás, hogyha a Twinmotion engedné ilyen mappát létrehozni, majd valamelyik frissítésről biztos ezt is majd behozzák, de még most nem működik. Kell nekünk még egy asztal is, azt is meg kell majd mahinálni hasonló módon, úgyhogy importáljuk az asztalt is. Egy plusz gomb, open. Ő az asztal, open, import. Itt is használjuk az importált felületet, okézzuk le. Az asztal pedig itt van, hát érdemes elvinni onnan. Az előbb le kellett volna másolnunk még egy plusz példányban ezt a speciális mappát, de nem baj, most akkor lemásolom így fotelestől. Ő is rendes másolat legyen, és akkor a fotelnek az elemeit kiszedem belőle. Felülnézetten oda viszem az asztal közepére. Majd belepakolom az asztal elemeit. Ugye itt van az üres mappa, asztal közepére. És az asztal mappájából ezt a 3 elemet átpakolom ide. Azt a mappát pedig a nevét kilopom belőle, és ebbe beleírom. Jó, és üres mappát kitörlöm. Mehetek vissza a 3D-be, és akkor kicsit foglalkozzunk ezeknek a felületeivel, mert hát ez nem annyira néz ki jól ez az alapfelület, úgyhogy ezt ki fogom cserélni, és ugye hasonló felületet kéne majd adni a fotelnek is. Viszont azt kéne majd figyelni, hogy nem biztos, hogy a fotel és a kanapé felülete egyforma lehet, mert lehet, hogy más a modellnek a beállítása, más rajta az igazítás. Úgyhogy nézzük, keressünk egy felületet akkor a kanapéra. Kitörlöm ezt a kereső kifejezést, visszajövök a library-be és a materials-on belül megkeresem a textileket, a szöveteket. Tehát tekerünk az aljára, és lesz itt egy ilyen, hogy fabric. Ez kell nekem. Bemegyünk a fabric mappába. És ezen belül itt van elég sok fajta szövet. Most meg lehet majd nézegetni persze így külön-külön, hogy melyik micsoda, de én most mondok tippet. Ez a Cotton Plain 01, ez jó lesz nekünk a kanapéra. Úgyhogy húzzuk rá a kanapéra. Na most látszik, hogy a kanapénak különböző felületei vannak, így húzzuk rá erre a nagyobb felületére, és először ezen beállítjuk, aztán pedig majd sokszorosítjuk a többire is. Kicsit jobban ráközelítek, hogy lássam, hogy ez most egy elég sűrű szövésű felület, és ennél kicsit nagyobbra kéne állítani ezt a felületet, úgyhogy a pipettával rákattintok, és állítunk rajta egy kicsit. Itt az UV-nál kell mondjuk adni neki egy kétszeres szorzót, nézzük meg kétszeres szorzóval, vagy inkább háromszoros szorzóval. Legyen ilyen nagyobb látszó felület, a háromszoros szorzó szerintem jó lesz. Csak ne legyen ilyen sötét színű, úgyhogy a színét megváltoztatom, kicsit lejjebb tekerve. Itt a tintnál, vagy tintnél lehet állítani a színt. Hát én maradok ennél a színnél, ami volt, és ezt feltolom teljesen világosra. Meg lehet nézni, hogy ha fehér, akkor tényleg ilyen szürkés lesz, de az eredeti szín teljesen világosban nekem. Most úgy gondolom, hogy megfelel. Úgyhogy leokézom, és akkor ezt a színt, amit már beállítottam, ezt fogom tudni használni
a többi felületére, például erre a táblára is. Nézzük meg, hogy ha ezt ráhúzom, akkor jó lesz-e. Össze kell hasonlítani, hogy a két felületnek a mérete az vajon stimmel-e. Hát úgy néz ki, hogy nem teljesen stimmel, ez egy kicsit talán kisebb, de lehet, hogy jó lesz az így, ahogy van. Itt alul egy kicsit furcsa, ez egy másik fajta textúraigazítású felület. Meg lehet nézni, hogy a hátulján esetleg van még valami más anyag, de úgy tűnik, hogy itt akkor ezzel most lefettük az egészet. És hát általában érdemes megtartani az ilyen importált modelleknél az UV textúraigazítást. Valószínűleg ezek úgy vannak megcsinálva, hogy a textúra szépen rájuk van helyezve. Viszont van nekünk egy új textúraigazítási módunk a Twinmotion-ban, amit ezt a legutolsó 2024.1.2-es frissítéssel jött be. Ez pedig ez a triplanar textúraigazítás. Meg lehet próbálkozni, hogy ezzel nem lesz esetleg jobb a textúraigazítás a felületen. Itt ami különbséget észre lehet venni, hogy eltűnik ez a méretkülönbség, hogyha itt átállítjuk a triplanert. Ugye így ez kisebb, ez nagyobb, itt pedig nagyjából egységes. És látszik, hogy itt a párnánál itt változik a textúra elforgatása, ugye itt el van forgatva 45 fokkal, UV-nál viszont nem. De cserébe egységes méretű a textúra minden felületen, még itt lent is. Úgyhogy el kell dönteni, hogy használjuk ezt, a triplanert, vagy maradunk az UV-nál. Hát én most maradok az UV-nál, mert nincsen különbség ezek között. Úgyhogy nézzük meg, hogy a fotelnál mi a helyzet. Most a fotelnél, hogyha ezt a felületet ráhúzom, akkor az a baj, hogy össze lesz kapcsolva ez a két felület, és hogyha ennek esetleg más méret kell, akkor nem lesz jó, mert ezt is állítani fogja. Úgyhogy itt ennél most ezt még egyszer ráhúzom, ezt a cotton plane-t magára a fotelre, és ennek külön beállítom a színét. Itt a tintnél. Felhúzom ezt is ilyen világosra, és akkor gyakorlatilag azonos tónusú lett akkor mind a kettő. Megnézem közelről, hogy itt stimmel-e a textúra igazítás, és hát azt látom, hogy az UV nem tökéletes, itt van neki valami kis hibája. Itt a modell igazából hibás. Itt hátul is van neki hibája. Meg lehet nézni, hogy ennél esetleg hasznosabb-e, hogyha beállítom ezt a triplanar mappinget. És úgy tűnik, hogy ennél jobb lesz. Viszont a mérete nem az igazi, nézzük meg kétszeres, vagy inkább háromszoros méretben. Nagyjából legyen hasonló hatású, mint a kanapé. A háromszoros nagyjából jó lehet. Úgyhogy hagyom ezt a háromszorosat. És ezzel meg is volnánk, még az asztal tetejét nézzük meg, hogy ez jó lesz-e így. Ez ilyen márvány felület, igazából nem feltétlenül rossz, elég kicsi a felbontása a textúrának, tehát lehet, hogy érdemes lesz esetleg ezt lecserélni. Nézzük meg, hogy tudunk-e valami jobb követ találni itt a Materialson belül. Itt van egy ilyen márvány és gránit mappa, úgyhogy ebben lehet például valami hasonló szürkés márványt szeretnék, mint ami most van. Csak arra vigyázzunk, hogy itt a vége felé vannak padlóbruklatok is, és ezek is mind padló, kivéve talán ez a bézs. Nézzük meg ezt a bézst, mert ez nem padló. Viszont ha nem bézs kell, akkor a színén kell változtatni, úgyhogy a színét próbáljuk meg szürkévé állítani, ami hát nem lesz könnyű. Meg kéne találni ennek az alapszínnek a komplementerét, hogy át tudjuk fordítani szürkévé. Valami kékes szín beütést kell neki adni, és akkor egy kicsit a sárgásból visszavettem. Hát nem lett szürke, de inkább fehér most már az alapszíne. Még esetleg lehetne erősíteni a kéken, hát ha az. Csak nehogy a lila felé vigyük el. Mindegy, én most megálltam ennél. Ez ugye egy fényes felület, látszik, hogyha oldalról nézzük. Úgyhogy ez így mondjuk, hogy jó is lesz. Amivel foglalkoznunk kéne még azok a fa felületek. Ezek elég gyatrák, így alapban. Úgyhogy húzzunk rá valamilyen jobb fajta fát. Menjünk a Wood mappába is, akkor itt a vége felé vannak ilyen folytonos fa felületek. Ez a Redsider 06G, amit az előbb mondtam a padlóra, ez igazából erre lett volna számva, úgyhogy használjuk ezt a Redsider 06G-t, vagy
ha valakinek valamelyik szimpatikusabb, akkor azt, valamelyik másik. Az látszik, hogy a szöge az nem jó, pont 90 fokkal kéne elforgatni, úgyhogy az UV-nál, rotation-nél beírom, hogy 90, így akkor már függőleges az erezet. Egy kicsit lehet, hogy világosabbra kéne venni, úgyhogy megnézem a színt és én világosabbra veszem. Majd leokézom. Egy kicsit fényesebbre állítom, hogy legyen ilyen 25% a fényessége. És megnézem, hogy ezt tudom-e használni, ugyanezt a felületet a többi lábhoz. Itt van egy asztalláb is, próbáljuk meg. Az asztallábhoz úgy tűnik, hogy jó. Akkor nézzük a fotellábat. Ha nem lett volna jó, akkor visszacsináltam volna, és akkor áttettem volna még egyszer ugyanezt, és akkor átvariáltam volna. Nézzük a fotellábat, tehát a fotelláb is úgy tűnik, hogy jó. Úgyhogy itt ezt szerencsére lehetett használni. Megvan itt nekem a 3 objektum, hogy elég sokat szenvedtem velük, de azért is szenvedtem velük elég sokat, mert hogy ezeket a későbbiekben fel tudom majd használni bármelyik Twinmotion-os modellemmel, hogyha már így megcsináltam őket. Viszont ehhez, hogy ezeket így lehessen használni, el kell menteni a saját objektumok közé. Úgyhogy csináljuk ezt. Itt a navigátoron, ha kijelöltem az objektumot, akkor itt át tudok kattintani ugye a mappára, és az Add to User Library-vel el tudom menteni az elemkönyvtárba. Csináljuk meg ezt mind a 3-mal. És hogyha ez megvolt, akkor ezeket innen ki is törölhetem. Ugye ezek itt igazából nem kellnek, majd bent a szobába kellnek, viszont a szobában jobban tudom őket használni, hogyha egyenesen a kívánt magasságra, a kívánt síkra fogom őket húzni. Úgyhogy ezeket fogom és szépen kitörlöm. A User Library-ben, hogyha ide kattintok, akkor itt lesznek szépen sorban. Nyilván itt lehet mappákat csinálni, érdemes lenne majd egy mappát gyártani a saját dolgainknak, és akkor abba belepakolni, de most ezekkel nem foglalkozok. Az is észrevehető, hogy abból a nézőpontból készültek ezek a képek, ahonnan elmentettem. Hát lehetett volna egy kicsit ügyesebben is csinálni, hogy jobban látszana az objektum, de mindegy, majd a később jobban figyelek erre. És akkor kell nekünk még egy szőnyeg, meg volt még egy lámpa, azt hiszem, hogy ezeket is még importáljuk. Egyébként itt vannak ezek a kapcsolatok a modellekhez, hogyha biztosan tudom, hogy nekem már nem fog kelleni azt a modellt frissíteni, amit importáltam, akkor ezeket egész nyugodtan el lehet távolítani. Már nem kell. Azt mondom, hogy delete. És akkor itt nem lesz több dolog. Adjuk hozzá még igen, furcsa, hogy tapétének hívják a szőnyeget, de ez a szőnyeg, úgyhogy adjuk hozzá a szőnyeget. A szokásos módon. Meg van még egy lámpa, amit szintén hozzá kéne adni, ez pedig a legelső, ez a Buy plusz Eve. Hasonló módon, mint az eddigieket. Itt ebben is van default, úgyhogy használjuk az importált felületet. Jó, és akkor a szőnyeg, hol is van a szőnyegünk? Itt van a szőnyegünk. Most a szőnyegből nem fogok csinálni saját objektumot a könyvtárba, viszont azt észrevehetjük, hogy a szőnyegnek az origója, mint hogy az összes többi elemnek az origója is kívül van magán a szőnyegen. Ami nem valami kényelmes, mert a szőnyeget szeretném mozgatni, akkor itt kell megfogni, és itt tudom csak mozgatni. Szerencsére van lehetőség az origót áthelyezni. Ehhez megint csak érdemes lenne átmenni felülnézetbe, csak ezt ki kell kapcsolni az import palettát, és akkor átmegyünk felülnézetbe. És ugye itt van a szőnyegem. Hát először a szőnyeget ide mozgatom, ne legyen benne a fűben. Utána ezzel a nyíllal lehet ezt a palettát kibővíteni, és a legutolsó funkció csinálja azt, hogyha bekapcsolom, akkor tudom szerkeszteni ezt a fogópontot. Bekapcsolom, és akkor a fogópontnak megfogom ezt a negyedkörét, ne az oldalait, hanem ezt, és akkor így nagyjából berakom a szőnyeg közepére. Majd ha jó helyen van, akkor ezt még egyszer megnyomom, és akkor át van szerkesztve a fogópontja. Nézzük meg a lámpát, hogy a lámpának hol van a fogópontja. A lámpának sincs jó helyen, úgyhogy már most akkor ezt csináljuk meg, hogy jó helyen legyen középen. Tehát a lámpának a fogópontját helyezzük át ide középre. Na most a lámpát elhelyezni majd valószínűleg kényelmesebb lesz a könyvtárban könyvtárelemként. Viszont ennél fontos lehet, hogy amikor elhelyezem, akkor a plafonra húzva el tudjam helyezni,
Tehát az a fogópont az magasságilag is jó helyen kell, hogy legyen. Valószínűleg ugye a többi objektumnál magasságilag a fogópont az pont az alsó síkon volt. A szőnyegnél nem tudom, hogy hol van, ennél nem tudom, hogy hol van. Nézzük meg oldalról, oldalnézeten ezt az objektumunkat. Oldalnézet. És hogyha nem szeretném az összes hóbelevancot látni itt, akkor érdemes izolálni. Azt mondom, hogy jobb kattintás, isolate on off, ugye ezt már ismerjük. Csináltunk már ilyet, amikor a füvet festettük például. És akkor most látszik a lámpa, és az is látszik, hogy kicsit össze-vissza vannak ezek a függeszték kezdőpontok, nem tudom, hogy ennek mi az értelme, hívás a modell. De hogyha ezt úgy helyezzük el, hogy mondjuk ennek a legalsó függesztéknek mondjuk ennél a pontjánál legyen az origo, akkor valószínűleg jó lesz. Vagy lehetne még ezeket mozgatni, de nem mozgatom. Tehát ha be van kapcsolva az origo szerkesztés, akkor csak ezt a függőlegeset fogom felmozgatni arra a síkra, hogy ez a félgömb ne látszon, hogyha majd elhelyezem a plafonon. Jó, így akkor az origót megszerkesztettem. Valószínűleg alaprajzilag is jó helyen van, ott nem mozdult el, és kikapcsolom akkor ezt a szerkesztő funkciót, és visszamehetek 3D-be. Majd nyomni kell egy izoláció kikapcsolást, egy jobb kattintás, isolate on off. Na, nézzük meg a szőnyeget. A szőnyegnek van egy saját felülete, amit most lehet, hogy tudok is használni. Nézzük meg, hogy itt van-e valami plusz trükk. Itt igazából ennek nincsen semmi extra felülete, mindegy, most ezzel nem akarok több időt tölteni, de lehetne a saját textúrájából csinálni normált, meg mindenféle egyéb pici felületet. Most hagyom a saját textúráján. A lámpát megnézve egy kicsit közelebbről, a lámpával lehet, hogy még kéne dolgoznom. A lámpának az üvegét, meg egyéb felületeit lehet, hogy érdemes lenne beállítani. Illetve ezeknél is érdemes lenne megcsinálni ugyanazt a mappa áthelyezést, mint amit csináltunk a többi objektumnál, de időhiány ezzel most nem foglalkozok. Nézzük a felületeket gyorsan. Kéne egy üveg felület, a materialsnál azt mondom, hogy glass, és akkor a glassnál használom ezt a tiszta üveget, ezt a clear glass-t, ezt húzzuk rá ezekre az üvegekre. Aztán ennek kéne valamilyen fémfelület, akkor nézzünk neki egy fémet. Hát én ezt a matkrómot választom, nézzük meg, hogy azzal milyen. Maradok a matkrómnál. Matkróm. Aztán van ez az összefogó tömb, ennek adjunk valamilyen sötétebb anyagot. Hát a plastikon belül használjuk ezt a jó öreg rough plastikot, csak ne zöld legyen, hanem valamilyen sötét szürke, ehhez nyomok egy fehéret, ugye nekem itt van elmentve a fehér, és akkor ebben lejövök sötét szürkébe, és adok neki egy kis fényességet. Nem tükörfényeset, hanem mondjuk ilyen 20%, 25% körüli fényességet. Jó, és akkor még ez egy bonyolultabb lámpatest, mert hogy itt az üvegen belül még vannak mindenféle dolgok, amiket nehéz elérni, mert itt az üveg. Úgyhogy az üvegre rákattintok, az üveg burára, ezt kikapcsolom, és akkor itt van még bent izzószál például, meg van még ez a foglalat. Hát én ezt hagyom így, viszont az izzószállal csináljunk egy olyan trükköt, hogy legyen az izzószál világító. Nézzük meg. Kicsit rá kéne közelíteni, ami az ugye segít az, hogyha visszaveszem a navigációt ilyen akár egyes sebességgel már egész jól lehet ezt csinálni. És akkor az anyagok között fogunk olyat találni, ami világít. A neon itt a vége felé, és ebből a neon 01-et húzzuk rá erre a felületre. Az a gond, hogy nem tudjuk ráhúzni, mert ez itt még egy üveg. Úgyhogy ezt visszacsinálom. És itt is van még egy üveg, amire egy üvegfelületet ráhúzok, akkor először. Igaz? Akkor ezt kikapcsolom, hogy hozzáférek az izzószámot, és akkor most jön az, hogy neon. Neon. Ráhúzzuk ide a neont. Állítsunk be neki valamilyen sárgás színt.
ilyen meleg fényt. Azt, hogy milyen fényesnek kéne lennie, ezt nem tudom most így hirtelen, de lehet, hogy a 100 sok lesz, állítsunk be neki 10, aztán legfeljebb majd még módosítjuk. Oké, és akkor visszakapcsolok mindent, tehát akkor az üveg legyen visszakapcsolva, meg a külső üvegborra legyen visszakapcsolva. Most mondjuk, hogy ezzel a lámpával végeztem, még lehetne itt mindenféle dolgot finomítani, de nincs rá idő. Úgyhogy ezt a lámpát, ezt tegyük be a saját könyvtárunkba, jobb kattintás, és add to user library, majd innen ki is törlöm. Tegyük be a szőnyeget is az elemkönyvtárba mégiscsak, könnyebb lesz elhelyezni. Jobb kattintás, add to user library. Kitörlöm. Itt az importnál is kitörlöm őket. Nem kellenek. Nem akarom már őket frissíteni. És akkor menjünk be a belső nézetünkbe. Íme. És akkor most jön az, hogy kezdjük el helyezgetni a cuccainkat. Ugye a user library-t kell megkeresni. És innen húzzuk be a szőnyeget. A szőnyeget forgassuk el. 90 fokkal. Nem biztos, hogy jól fogom tudni elhelyezni most rögtön, meg nem biztos, hogy ide kéne tenni egyből, mert hogyha a szőnyegre húzom rá az elemeimet, akkor lehet, hogy mivel a szőnyeg kicsit hullámos, ezért nem biztos, hogy vízszintesek lesznek, úgyhogy én azt csinálom, hogy a kanapét akkor megfogom és ráhúzom a padlóra, ne a szőnyegre, mert a szőnyegen látszik, hogy össze-vissza forog, azért forog össze-vissza, mert a szőnyegnek kicsit hullámos a felülete. Tehát a padlóra húzzuk rá, ide a padlóra, forgassuk is el, ne a nézőpontot, hanem a kanapét. Ennek az objektumnak sajnos nem jó helyen van az origója. Azt nem állítottam be rendesen, amikor elmentettem objektumként, úgyhogy akkor ezt korrigáljuk. Kitörlöm, idehúzom a fűre, és akkor fel kéne emelni olyan magasságba, hogy a lába, kijövök a média módból, hogy ne legyen vágva, és akkor úgy húzom a fűre, hogy inkább itt legyen, ahol nincsenek fűszálak. Tehát olyan magasságra kéne emelni, hogy a lába éppen csak, hogy legyen rajta a fűben. És most kéne módosítani az origóját ezzel a módosító funkcióval. Célszerűen az oldalnézetem. Célszerű izolálni, meg nyomni egy F billentyűt, hogy megjelenjen a képen, és akkor ugye nehéz belőni, hogy hol legyen, de hogyha mozgatom oldalt is, akkor oda tudom már vinni pontosan a láb síkjához. Most jó, és utána tudom korrigálni ennek a pozícióját alaprajzilag, hogy akkor legyen ténylegesen középen, tehát valahol itt. Jó, aztán a szerkesztést visszaállítom, nyomok egy 3D-s nézőpontot, tehát beállítom úgy, ahogy most akkor figyelek arra is, hogy jól nézzen ki a bélyegképen. Ezt innen kitörlöm, és akkor ezt berakom még egyszer a könyvtárba. Most látszik, hogy ugyanez a nézőpont, ugyanez a kép ment bele ide, tök jó. Utána pedig akkor berakhatom már a helyére, ugye fogom és ide húzom a padlóra, most már magasságilag jó lesz, és akkor el kell forgatni 90 fokkal. Jó, és akkor a fotelt is behúzom, ugye a fotel is ugyanez a baj, mint a másikkal, de most nem fogok tökölni, mindenki most már érti az elvet, hogyan kell magasságilag ezt helyre pakolni. Itt most
kézzel pakoltam helyre, ebből csinálok egy másolatot. Ez lehet nyugodtan instance másolat. Kell egy asztal is, azt is idehúzom és magasságilag helyre pakolom. Tehát figyelni kell az objektumoknál, amikor elmentjük, hogy magasságilag is az origó jó helyen legyen. Ez mondjuk, hogy oké. És még a lámpát is elhelyezem a mennyezeten. Hát ez majdnem jó, csak az látszik, hogy el kellett volna forgatni 90 fokkal. De semmi baj, utólag is el fogom tudni forgatni, majd ezt is ki lehetne javítani egyébként, de hogyha a forgatás funkciót kiválasztom, akkor elforgatom nem 90, hanem 180 fokkal. És így most már jó lesz. Majd az egészet helyre pakolom alaprajzi nézetben. Értelemszerűen ez nem kell, ezt egész nyugodtan kitörölhetem. És akkor menjünk a házikóhoz, ahol itt vannak szépen az elemeink. Szerencsére még a lámpa is látszik, úgyhogy tök jó. Úgyhogy itt most figyelni kell arra, hogy mely elemek vannak rendesen megcsinálva és mely elemek nem. Ugye a szőnyeg nincs rendesen megcsinálva, tehát itt a mappáját kell, miután kijelöltem a szőnyeget, a mappáját kell kiválasztani a navigátoron, és utána tudom mozgatni. A kanapé viszont rendesen meg van csinálva, azt tudom mozgatni. Úgyhogy úgy mozgatom, hogy legyen itt a fal mellett. A szőnyeget úgy mozgatom, hogy legyen a kanapé előtt. És akkor az asztalt is elhelyezem, ugye ő is rendesen meg van csinálva, tehát lehet így külön mozgatni. Lehet így egy kattintáson egyből mozgatni. A fotelek ilyen szempontból szintén jók, persze csak hogyha sikerül kijelölni. Akkor egy kicsit forgatok rajta, asztal fele nézzen, a másikat is kiválasztom. Kicsit forgatok rajta, vagy inkább sokat. Majd elhelyezem. És még azt is megcsinálhatom, hogyha beteszem mondjuk a szőnyeg alá ezeket az objektumokat, akkor a szőnyeget mozgatva lehet ezeket is mozgatni, de most ezzel nem foglalkozok. És a lámpát itt nem fogom tudni kijelölni a vágás miatt valószínűleg. De itt már ki tudom jelölni, és így meg tudom fogni és be tudom mozgatni mondjuk ide az asztal fölé. Aztán nézzük meg, hogy mit alkottunk. Hogy jó ez így, ahogy van. Egy picit én közelebb vinném a szőnyeget, meg a rajta levő dolgokat, úgyhogy visszamegyek az alaprajzi nézetbe. Mondjuk, hogy a szőnyeget kicsit betolom a kanapé alá. És akkor egyszerre kiválasztom a kontroll segítségével, nyomni kell a kontrollt, az összes dolgot, ami itt együtt van, és akkor ezekkel ezt fogom és így betolom a kanapé alá a szőnyeget, meg minden mást. Jó, megnézem, hogy itt jobb lett-e. Kicsit jobb lett. Tudnám még őket most is mozgatni, hogyha akarnám. Kicsit még közelebb viszem, mondjuk, hogy így rendben van. Jó, és akkor most még lehetne próbálkozni, vagy lehetne finomítani egy-két dolgon, a felületeken, meg plusz berendezéseket is be lehetne még rakni. Egy pici időnk még van, úgyhogy egy percet még rá tudunk szánni arra, hogy tegyünk be ide egy íróasztalt ide a sarokba. Úgyhogy az Objects Home és Office mappában fogunk találni íróasztalokat, a Tables mappában. Hát használjuk rögtön az elsőt, ezt nem kell letölteni. Be tudom húzni ide a sarokba, persze nem tudom pontosan elhelyezni, de majd alaprajzon elhelyezzük. Amit még érdemes lehet, dekoráció a falra például, a
Objects Home, Living Room és Decorationsben vannak képek például, fali képek. Ezt ráhúzom ide. Ezt meg mondjuk erre az oldalra. Már lehet, hogy ez már itt sokkal jóból. Íróasztalt pedig próbálom elhelyezni alaprajzilag. Ez is olyan mappa, amire kattintva kiválasztja az egész mappát. És csak másodjára kattintva fogja kiválasztani a mappa tartalmából valamit. Úgyhogy akár ezt is használhatnánk a mi saját tárgyainkhoz, mint ahogy a Sketchfab-et használtuk, de így se rossz, és akkor ezt elforgatom 90 fokkal, majd betolom ide a sarokba. Jó, hogyha szeretném ennek a csoportnak az elemeit mozgatni, amikor a széket is odébb helyezni, akkor a széket is ki tudom külön választani, elforgatni. De én most többet nem dolgozom vele. Nézzük meg, hogy mit mutat. Jó, egyenlőre itt megállok, mert most már tényleg lejárt az időnk. És akkor ezt elmentem 2-3-5 néven. És akkor fel fogom másolni a weboldalra, majd lehet használni, nézegetni.